Ja, megyünk a TB-be, elintézzük. Tudjátok, amiről tegnap beszéltem. Aztán meglátjuk, hogy mit sikerül intézni. Mondjuk nekem egyszerűbb lesz a dolgom. Szerintem meg mondjuk neked se lesz olyan túl komplikált, úgyhogy majd még jelentkezek. Ez a Trabant meg kivirágzott. Hát srácok, imádom ezeket az ügyintézéseket. Egyszerűen semmit az ég adta világon nem lehetett elintézni. Úgyhogy majd valamikor egyszer vissza kell ide még jönnöm. Most meg esik az eső, úgyhogy nagyszerű, nekem meg bringaboltot kell keresnem, meg még kell vásárolgatni egy-két dolgot. Nagyszerű. Beerett az eső, úgyhogy most kempelhetek itt tető alatt, mert esernyő az nincs nálam, és nincs a közelben bolt se, ahol tudnék venni. Elment egy fél napom, és semmit nem sikerült elintézni. Úgyhogy nagyon baba, mert hogy kiderült, hogy még 2.328.000 másik papír is kell ahhoz, hogy el tudjam intézni a TB-met. Gratulálok! Nagyon jó ez a bürokratikus rendszer. Úgyhogy ezzel lesznek még köreim. Éppen zenét keresek a harmadik napi nyaralásos videóhoz. Erre mit találok itt? Ezek a tavalyi balatoni videók nyersanyagai. Na, azt hiszem ezeket is most már eltüntethetem, mert már nem kellenek. Számra, és válaszolhat arra a kérdésre. Folyamatban a renderelés. Úgyhogy a negyedik nap is hamarosan felér. Csá! Nem viszek kulcsot. Megyünk inni. Már megint. Még mindig. Say hello. Videó. Az. Kész egy jó kólát? Ezt nem kérni kell, hanem kapod. Mondjatok valamit. Hát szia! Szia Peti, szia! Fuck off! Ez jó lesz a libacom, de ez videó. Jó, de jó lett. Az nagyon Nem tudtam komoly. is maga, hogy már megjön a nyakamat. Hát nem tudtam, hogy... Ez egy csendes csidejó. Szia! Ó, hatan! Mindenkiben van egy 6 esben. Na szóval srácok, jól sikerült a ma este is. Ugyanúgy, mint a Balatonon. Holnap mi ismét találkozni fogunk. Veled is? Szóval lehet, hogy az Esztivel is. Úgyhogy legyetek jó kis szobatiszták. Ja, igen, legyetek rosszak és szobatiszták. Trá!